Ez játszótér. Ez jó! Itt kell menni. Ó, gyerekek, ez mi a picsa? Én erre nem akarok bemenni nagyon. Nem játszótér, hanem ketten izék. Ebben én bemegyek. Én is. Jó. De valakinek őrizni kéne a táskát. Utolsó. Na merre? Laura, várjál! De maradjunk együtt, Laura! Laura! Mindjárt megyek. Várj meg! Itt vagyok. Hol vagy? Arra király! Laura, várj meg! Gyere, Mindjárt gyere. nem megyek le inkább innen. Mindjárt megyek a többiekre együtt inkább. Igen, gyere utánam. Na, helyet kéne maradnunk amúgy. Igen, nem mondtam. Arra menjünk, Maxi! Erre gyere! Még vannak a többiek erre. Menj, menj, menj! Ja, várjál! Nagyon festényes, azért mondom, várjál. Az nem tudsz lehalni, Maxi. Ha még előre, Lisszi. Nem! Hé, fiúk, náluk váltok már meg! Bazd meg én, ha innen lássák. Nem fogsz látni, mert nyugi.